Hello mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol most együtt építjük tovább a mediterrán stílusú Sunnydale városát. A mai alkalommal elsődleges feladatunk az lesz, hogy rendbe hozzuk a költségvetést, amit nem fogunk elaprózni, hiszen ma több mint kétszeresére fog növekedni Sunnydale lakossága, valamint 2 új szintet is sikerül megugranunk. A videó első felében, tehát dekorálási tippeket mutatok, a videó második felében pedig megmutatom, hogyan is lehet rendbehozni a költségvetést. Tartsatok velem, és ha tetszik a tartalom, dobjatok egy feliratkozást is. Már is kezdünk. Kezdjük akkor azzal, hogy miért is választottam a Mediterranean Heritage épületeit, miért gondoltam azt, hogy ebből egy önálló várost föl lehet építeni. Ha valami igazán hangulatosat szeretnétek építeni a City Skylines 2-ben, akkor szerintem a Mediterranean Heritage Pack az egyik legjobb választás. Ez a csomag 2025. március 18-án a City Skylines évfordulójára jelent meg, a City Skylines 10. évfordulójára, közepes sűrűségű lakózónákat fog tartalmazni, vagyis olyan házakat, amelyek igazából meg tudják határozni egy mediterrán város karakterét. Ezek a medium residential épületek ebben a csomagban csodásan össze tudnak hozni egy ilyen olaszos, spanyolos városmagot, városközpontot, amit akár a tengerpartra, akár egy ilyen dombos, hegyes környezetbe el tudunk képzelni, meg tudunk építeni. Ami azonnal feltűnhet, hogyha megnézzük ezeket az épületeket, az a terrakotta tető, a fehérre vakolt falak, valamint a kőkeretes ablakok, mindez általában rengeteg zöld növényel és kovácsolt vas erkélyekkel párosítva. Ezek stílusokat tekintve nem modern lakóparkok, sokkal inkább olyan hatást keltenek, mint hogyha egy régies, jól karbantartott, akár évszázados városnegyedet építenénk, figyelve az apró részletekre. És hogyha már a készítők figyeltek az apró részletekre, akkor én is megpróbálom az épületek között, illetve az épületek környezetében minél részletgazdagabbra megépíteni ezt a várost. Minden dolgot modok nélkül fogok megcsinálni, tehát nincsen letöltve semmilyen mód, kódmód egyáltalán nincsen, összet módból pedig csak a hivatalos paradox módok, azokból viszont minden épület le van töltve, és ez azért jó, mert ezeket hatékonyan lehet kombózni a különböző stílusokkal. Például most itt a közlekedési baleset miatt rögtön tűzoltóságot kell építeni, mert egy autónak sikerült ki is gyulladnia a balesetben. Mivel kombózhatóak jól a mediterrán épületek, a francia épületek, azok szerintem, amik jól illeszkednek hozzájuk, mind stílusában, mind pedig látványvilágban. Pont egyébként a francia bérházak előtt sikerült összecsókolózniuk az autóknak, ott azok a sárga házak, azok a francia stílusú házak voltak, de például mondjuk ide be lehet tenni egy francia stílusú sorházat is. Ezek nagyon jól tudnak egymással harmonizálni, jól tudnak egymással működni. Na de mi a feltétele annak, hogy 2 stílus jól harmonizáljon egymással? Egyrésztről az, hogy látványban és színben ne üssék egymást, tehát például a nagyon színpompás amerikai stílus semmiképpen nem raknám ide, mert akkor elvinnék a sót, elvinnék a fókuszt a régies stílusú mediterrán épületekről, a másik pedig, hogy méretben stimmeljenek egymással. A francia típusú medium residentálok, azok pontosan ilyenek, hogy stimmelni fog a méretük, de még egyébként a low-wealth residentálok is olyanok, hogy nem fognak kiríni a környezetből. Természetesen
attól függetlenül, hogy én ezt próbálom a lehető legesztétikusabban megépíteni, aztán ez vagy sikerül, vagy nem. Ettől függetlenül az életben mindig vannak más példák is, de úgy gondoltam, hogy ha már én vagyok a polgármester, akkor hadd tervezzek annyira szép város, mint amennyire én szeretném. Tehát ennek megfelelően úgy gondolom, hogy ezek a jó kis karakteres mediterrán épületek, ezek mindenképpen megérdemlik egyrésztről azt, hogy megfelelő más épületekkel, lakóházakkal párosítsam őket, másrésztről pedig azt, hogy olyan tereket alakítsak ki a mediterrán házak között, amelyek jól ki tudják egészíteni ezt a régies, olaszos, spanyolos hangulatot. Itt például most egy teret hozok létre, Move It mód hiányában így fogom tudni lerakni a különböző virágládákat, de ez így eladható egyfajta modern formabontó, nem is interiőrnek, hanem exteriőrnek. A középen a kapu, az pedig a kínai épület csomaggal elérhető, a Region Packs tartalmak valamennyien ingyen érhetőek el. Ezzel kapcsolatban érdekelne az, hogy írjátok meg kommentben, hogy ti melyik épület csomagot töltöttétek már le a Region Packs-es csomagokból, illetve hogyha mindegyiket letöltöttétek, vagy többet letöltöttetek, akkor írjátok meg azt is, hogy melyik az, amelyik a legjobban bejött. Emlékeztetőül 8 darab ilyen Region Packs-es épületcsomag van, megjelenési sorrendben ezek a francia, a német, az angol, a japán, a kelet-európai, a kínai, a keleti parti amerikai és a nyugati parti amerikai épületcsomagok, és ezek közül egyébként 2-vel már behatóbban, részletesebben találkozhattatok, hiszen az angol városunk King's Cross, ahol a brit stílusú épületcsomagot használom, az amerikai városunk pedig Cocktail City, ahol pedig a kétfajta amerikai csomagot mutatom be. Ezek az épületcsomagok szerintem nagyon jól használhatóak, de nyilván a többi is megér egy misét, ahogyan szokták mondani, úgyhogy mindenképpen be akarom ezeket is mutatni, de majd csak egy-egy rész erejéig, úgyhogy a nyári időszakban most már megszületett a döntés, hogy úgy lesz majd, hogy a hétfői City Skylines 2 alkalmával minden alkalommal más várost fogunk építeni, lehet még egy picit föl is gyorsítom a folyamatot, és majd utólag aláteszem a hangot. Ezeknek a részeknek az lesz majd a lényege, hogy az egyes épületcsomagok előnyeit és hátrányait mutassa be, hogyha van, lehet ilyen hátrány, például mondjuk mondok a francia épületcsomagnál egy ilyen hátrányt, aztán nem lövöm le a poént, majd úgyis ezek menet közben kiderülnek. A francia épületcsomagnál például hátrány lehet az, hogy nehezen integrálható más városokba, ami nem francia, nehezen párosítható más stílusokkal, de mondjuk pont a Mediterranean Heritage-gel nagyon jól megfér. De mondjuk egy amerikai stílussal már jóval nehezebben férne meg, úgy azzal a kitétellel, hogy mint ahogyan mondtam, mindenre is van példa a világban. Van egy város, ahol az autópálya lehajtójához építettek egy iskolát, és még mielőtt azt hinnénk, hogy csak a kínaiak tudnak ilyen állatságokat csinálni, ahol hát valljuk be, azért nem mindig az a legfontosabb szempont, hogy komfortos legyen az adott épület, hanem inkább csak az, hogy a funkcióit teljesítse. Szóval még mielőtt azt hinnénk, hogy kínai találmány, ez nem, ez az autópálya lehajtójában található iskola, ez az Amerikai Egyesült Államokban
ban található, a 60-as években építették a Daytoni Ohioban, és egészen elképesztő, hogy ahogyan van egy autópálya lehajtó, tudjátok, ez a kanyarulat, és azon belül található egy iskola, de most egyébként arra gondoltam, hogy lehet, hogy akkor ezt majd Cocktail Cityben meg is építem, hogyha valóságban is létezik, akkor majd ott is meg lehet ezt építeni. Na mindegy, térjünk vissza akkor a mediterrán városhoz, itt nem fogok ilyesfajta állatságokat elkövetni. Itt az a cél, hogy minél szebb legyen a város, minél több zöld felülettel rendelkezzen. Van, ahol fákkal fogom kitölteni a közöket, van, ahol húzkodom ezeket a sövénykerítéseket, és próbálok minél több fajta propot, illetve minél több fajta fát, pokrot letenni. Adott esetben még az is lehetséges, hogy mondjuk így megosztjuk a zónát, és akkor még közé is tudunk építeni. Nagyon kíváncsi vagyok, nagyon hiányoznak a kerítések és a lépcsők is a játékból. Múlt csütörtökön már jól lehúztam a vizes lepedőt a City Skylines 2-ről, a csütörtöki ítéletnek az előző részében. Ide, hogyha jobbfent kattintotok, akkor meg is tudjátok találni azt a videót, ami arról szól, hogy miért nem sikeres még a City Skylines 2. És a következő állomásra ennek pedig az, hogy majd a Bridges and Ports kiegészítő jön, amit ugye most halasztottak el negyedszerre. Erről már nem annyira beszélnék, ami viszont fontosabb az az, hogy a nyári szünet kezdete előtt még kapunk egy nagy frissítést. Amikor most ezt a videót látjátok, akkor 2025. június 9-e van, és június 11-én fog érkezni ez a frissítés, amely 2 új hidat, 3 mólót és 3 féle rakpartot fog tartalmazni, mivel azt írták a leírásban a készítők, hogy ez egy sneak peek, vagyis egy kis betekintés, ezért reméljük, hogy ennél sokkal többet is fogunk kapni. Egyfajta Bridges and Ports ingyenes frissítés lesz, aztán könnyen lehet, hogy a nagy DLC-t pedig közben át is dolgozzák, igazából akkor járnának jól, hogyha ezt megtennék, hogyha mondjuk olyan új dolgok, mint mondjuk trollibusz vagy monorail is bekerülne még a tervezett Bridges and Ports DLC-be, mert annak érdekében, hogy vissza tudják csábítani a játékosokat, a Bridges and Portsnak, meg főként azért is, mert hogy ennyiszer elhalasztották, már tényleg nagyot kéne szólnia. Közben itt megépítettem egy tengeri herkentyűs éttermet, a Lobster Tales-t, amely a Leisure Venues kiegészítővel elérhető, és most a környezetét is szépen meg fogom csinálni. A Leisure Venues az 2025. március 18-án a Mediterranean Heritage-el egy időben jelent meg, fizetős CCP-ről van szó. Ez egy hiánypótló, fizetős tartalom, és azt hiszem, hogy talán az összes eddigi fizetős Content Creator pack-ek közül a legmagasabb értékelésű is. Jól be lehet illeszteni ezeket az angol, illetve amerikai, de mindenképpen angol száz típusú épületeket gyakorlatilag bármely városba. Egyetlen egy dologra kell vigyázni, hogy nem mindent azonnal építsünk meg, mert előfordulhat, hogy nem lesz rá kereslet. Többsége ezeknek az épületeknek eléggé puccos is, ami azt fogja jelenteni, hogy inkább csak a gazdagabbaknak lesznek ezek elérhetőek, illetve ők fognak itt majd szívesen fogyasztani, márpedig nem néz ki jól, hogyha egy signature building az tönkre megy a város szempontjából. Fizikailag persze ezzel semmi baj nincsen, mert úgy láttam, hogy a signature building az nem tud abandoned building lenni, vagyis elhagyatott épület, legalábbis erre még soha nem volt példa, akkor sem, hogyha éppen mondjuk nem tudott miből megélni az adott vállalkozás,
viszont ha nincsenek elegen, akik betérjenek az adott signature buildingbe, akkor nem fogja azt a bevételt hozni, amit elvárunk tőle, márpedig ez kulcsfontosságú a játék szempontjából, hogy minél előbb nyereségesek legyünk, még ha, mint ahogyan mondtam, az, hogy a játék első 2 vagy akár 3 órájában ez nem is sikerül, ez teljesen normálisnak számít. Hello, tudod mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Közben leraktam egy taxiállomást is, egyelőre még csak a kisebb taxiállomás, mert a nagy taxiállomás a 100 000 pénzbe került volna. Az a tapasztalatom egyébként a Cities Skylines 2-ben szemben a CS1-jel, hogy itt a taxikat még nagyvárosban is használni fogják, egészen egyszerűen azért, mert hogy megváltozott az algoritmusa a játéknak, tehát most már nem az a legfontosabb, vagy nem az az egyetlen egy szempont, mert a CS1-ben ez volt az egyetlen egy szempont, hogy A-ból B-be a lehető leggyorsabban jussanak el a városlakók, hanem olyan szempontokat is figyelembe vesznek, mint a jegyárakat, illetve a viteldíjakat, illetve azt is, hogy mennyire kényelmes az adott szolgáltatás. Nos, már pedig a taxi az eléggé kényelmes, annál kényelmesebb, úgymond tömegközlekedési eszköz nem is létezik, mondjuk én szerintem egy kezemen meg tudnám számolni, hányszor ültem életemben taxiba, de itt a Cities Skylines 1-ben igenis fogják ezeket használni. Sok mindenben változott egyébként a játék, hogyha te el vagy ebben tévedve, akkor amit tudok ajánlani, lehet, hogy majd én is készítek ilyen típusú tutorial tartalmakat, CS2-ből is, hogyha erre egyébként lenne igényetek, akkor jelezzétek kommentben, és akkor előbb-utóbb ezek a tartalmak is meg fognak születni. Szóval, hogyha eltévedve érzitek magatokat, akkor szerintem nagyon érdemes megnézni, még a játék megjelenése előtt hétfőnként kijött CS2 tutorial-öket, 13 darab ilyen tutorial született, ezek nagyon jól elmagyarázták, hogy a CS1-hez képest miben változik a játék, és többek között azt hiszem, hogy a második tutorial volt az, ami a közlekedéssel foglalkozott, illetve a közlekedéssel kapcsolatos megváltozott algoritmussal. Ez is magyarázza azt, hogy a taxikat már majd fogják használni. Ami szerintem eléggé jó dolog, tehát a CS2-ben mindenképpen sok érték van, a CS1-ben egy idő után például senki nem használta a taxiaimat, mert hogy ott ugye még az volt a legfontosabb, hogy a lehető legrövidebb úton tudjanak eljutni az emberek. Itt közben letettem 2 ugyanolyan parkot, ez is nagyon jó dolog szerintem egyébként, hogy ez a 2 ugyanolyan park, ez valójában csak nevében ugyanolyan, mert most már a játék tudja a különböző variációkat, és ezeket alkalmazza is, érdemes kiterjeszteni az ajzatát ennek, és akkor lehet is tovább építkezni. Ami nekem nagyon tetszik ebben a Mediterranean Heritage-ben, hogy különösen az épület méret tekintetében jól van balanszolva a játék. Ezek az épületek nem túl magasak, nem túl alacsonyak, így remekül tudnak működni főutcákon, vagy akár kisebb terek körül is. Természetesen a medium rezidentálok önmagukban kevesek lennének ahhoz, hogy a megélhetésünket biztosítani tudják, tehát érdemes más épületeket is építeni.
Itt most elsősorban az irodákkal próbálkozom. Az irodák azok nagyon fontosak lesznek már a low density irodák is a bevétel termelés szempontjából, viszont próbálom ezeket elkülönítetten kezelni a mediterrán épületektől, mert hogy ezek mégiscsak inkább a nemzetközi stílust képviselik, illetve hozzák be a játékba, viszont mindenképpen szükség lesz ezekre. Aztán majd úgyis jelenik meg szerintem újabb meg újabb irodás kiegészítő, és akkor majd még ezen is lehet finomítani, illetve változtatni. Ami problémát okozhat, hogy a különböző zónákat hogyan határoljuk le, mert hát sajnos még nem áll rendelkezésünkre az az eszköz, ami a City Skylines egyben már rendelkezésünkre áll. Igaz, hogy ott is közel 8 év után tudták ezt megoldani, hogy el lehessen dönteni, hogy az útnak melyik irányát zónázzuk, illetve melyik irányát hagyjuk érintetlenül. Úgyhogy ennek következtében igen kreatívnak kell lenni, illetve adott esetben ügyesnek is kell lenni, hogy melyik zónát hogyan töltsük ki, de némi gyakorlással egyébként ezt meg lehet oldani, és akkor már eléggé jól tudnak kinézni ezek a zónák. Itt próbálok minél több olyan zónát kialakítani, ahol nem feltétlenül az épületek játszanak szerepet, hanem inkább a különböző propok, vagy akár csak egyszerűen a fák. Valami olyasmire tervezem ezt ebből a szempontból, ezt a várost, mint a csatornán nagy sikerrel futó Flora városát, ami összesen 24 részt élt meg. Igaz, hogy Flora az a végén már átment egy nagyvárosi irányba, amit teljesen jól tudott működni, illetve Flora az európai stílust, a hagyományos európai stílust képviselte. Itt csupán a szemléletet szeretném átvenni, azt a szemléletet, amit az előző városban már sikerrel alkalmaztunk, az, hogy minél zöldebb legyen, illetve minél jobban figyeljek oda a részletekre, és próbálgassam ezeket a különböző propokat, például akár ilyen napernyővel is, hogy minél szebb és élhetőbb várost sikerüljön létrehozni. Ahogyan pedig szépen növekszik a mi kis városunk, most már 1500-zal többen vagyunk, mint a rész kezdetekor, átléptük az 5000-es lakosságszámot, úgy kiderül, hogy bizony ez a kicsi klinika már nem lesz elég, építsünk hát helyette egy másikat. Nem gondolnám, hogy még egyet pluszba építek, viszont hogyha már volt szó a francia épületekről, akkor a francia Medical Center, vagyis a francia egészségügyi központ, az nagyon jól fog ide passzolni, ezzel a fehéres színvilággal nem fog elütni a többi épülettől. Az előtérben egyébként a Beach Properties házakat, és a tengerparti házakat láthatjuk. Szerintem rögtön akár ki is lehet ezt bővíteni, így most már 150 ember befogadására lesz alkalmas a jelenlegi 35 helyett, és akkor ide köré is be tudunk majd még építkezni. Már egészen kezd kialakulni a mi kis mediterrán városunk. Szerintem egy idő után majd azért át fogok menni a francia irányba, hogy egy kicsit változatosabb legyen. Jelenleg ezek jelennek itt meg, illetve egy-kettő alap medium rezidentált is betettem, természetesen az európaiak közül. Közben pedig megérkezett
a városba a tél is. Ez egyébként a horvátországi Vinkovci térképe. Vinkovci arról híres, Kelet-Horvátországban található, hogy a legrégebbi európai település. Térjünk akkor rá a mai nap fő attrakciójára, a költségvetésnek a megmentésére, habár igazából ez véletlenül jött. Azzal kezdődött a történet, hogy kifogyott az áram. Kifogyott az áram, mit csinál az ember? Nem akartam még új erőművet építeni, egyelőre felfejlesztettem a különböző rotorokat, de aztán jött a nagy ötlet, hogy ha kölcsönt fogok fölvenni, akkor meg tudok építeni egy gáztüzelésű erőművet, és mint ahogyan a korábbiakban már King's Cross városánál ezt láthattátok, akkor mondjuk, hogyha fölveszek egy 700 000-es kölcsönt, akkor megépítem a gáztüzelésű erőművet, és minden szép és jó lesz, mert az áram exportjából annyi bevételt fogok kapni, ami simán pozitívba fogja hozni a költségvetést. De ahogyan az ősi magyar mondás tartja, ember tervez, Isten végez. Most az első körben az volt a fontos, hogy megépítsem ezt az erőművet, ez 650 000 pénzbe kerül, ezáltal elértük rögtön az 5. szintet, amivel további pénzeket kaptunk, viszont az látszik, hogy valami iszonyatos mértékben elkezdett zuhanni a profitunk, 24 000 óránként a veszteség. Erre ekkor még csak olyan mérsékelten voltam ideges, mert azt gondoltam, hogy úgyis, hogyha bekötjük majd az áramhálózatba, akkor normalizálódni fog a dolog, csak hát miután a gáztüzelésű erőmű zabálja a vizet, ezért ezzel egyidejűleg szükség volt egy új vízpumpára is. Semmi probléma, megépítjük az új vízpumpát, viszont kiderült, hogy ez pedig szemetes, nem takarították ki megfelelően, kérdezem, hogy vajon miért nem, azért nem, mert hogy szeméttelepünk sincsen. És innentől kezdve már nem olyan szép ez az egész történet, mert ezzel egyidejűleg akkor szeméttelepet is kellett építeni, amit mindjárt meg is fogok tenni. Itt eléggé aggódva nézem a profitnak a csökkenését. Igen, föl lehet szerelni egy vízszűrő berendezést, hogyha nagyon akarnék, de így is 300 000 pénz alatt vagyunk, úgyhogy kell építeni egy új szeméttelepet. Az mondjuk egy szerencse volt, hogy ezt meg lehetett viszonylag normálisan csinálni ide a gyárnegyed mellé, nem is nagyon kellett a helyét keresni, az már egy másik kérdés volt, hogy ilyen szakaszonként lehetett kiterjeszteni a területét, de legalább most már ez is megvolt. A lakosságunk az szépen megy fölfele, viszont a pénzünk az csak nem akar pozitívba kerülni, úgyhogy itt különböző egyéb dolgokat kellett még csinálni, hogy nehogy az legyen, hogy teljesen eladósodik a város, és ennek első lépéseként úgy gondoltam, hogy akkor a gyárnegyedet bővítem, illetve általánosságban erőteljesen a lakóépületeket is bővítem, a lakózónákat is, de mondjuk nem abból van a nagyobb pénz, hanem a gyárnegyedekből, illetve most még a kisméretű irodákból. Nagyméretű irodát ugye egészen a 10. szintig nem fogunk tudni építeni, és most vagyunk a 6. szintnél, tehát ez tulajdonképpen felejtős, most ilyen 4300 volt ebben a pillanatban a csökkenés, ami nem túlságosan jó, hiszen az attrakció előtt már volt olyan, hogy elértük az említett 3 számjegyű csökkenést, úgyhogy az történt, hogy annak érdekében, hogy megmentsük a költségvetést, meg egyébként a kereslet is megkívánta ezt, nagy mértékben elkezdett terjeszkedni a gyárnegyed. És a másik dolog, ami pedig ilyenkor hasznos lehet, hogy megnézzük azt, hogy mi az, amit nem termelünk, mert amit nem termelünk, abból
bizony importálnunk kell, ilyen volt jelen esetben a gabona, az élőállat, valamint a zöldség is. Hogyha ezeket helyben meg tudjuk termelni, akkor nem kell az importra költenünk, ha pedig még többletet is tudunk előállítani, akkor a felesleget exportálni is tudjuk. Tehát ez a másik módszer, amivel élhetünk, hogyha meg szeretnénk menteni a költségvetést, a tyúkfarmot, illetve az élő állat előállítására szolgáló épületet, az bárhová le lehet tenni. Nem biztos, hogy érdemes a farmterületet ezzel pazarolni, viszont azt is látom, hogy ezen a Vinkovcsi térképen rengeteg sok farmterület van, és ráadásul ezek úgymond megújuló energiaforrásnak számítanak, tehát nem fogják fölélni, és még az is elképzelhető, ebben nem vagyok teljesen biztos, hogyha az élőállatfarmot ilyen termékeny talajra rakjuk le, akkor többet tud termelni, tehát hatékonyabban lehet vele termelni, de ezt majd meg kell néznem, ezt még le kell tesztelnem. A másik dolog, amit pótolni kell a fa, ez már a nehezebb történet, ugye itt tudnánk ezeket betenni. Egyelőre ide beteszem a stadion környékére, ez majd úgy is változni fog, de most arra nincsen pénz, hogy egy újabb területet ki tudjunk sajátítani, és arra sincsen pénz, hogy erdőt tudjunk telepíteni. Pontosabban nem akarnám ezzel pazarolni a pénzt. Az erdőtelepítés ugyanis a City Skylines 2-ben nem ingyenes. Most onnantól kezdve, hogy már lehet kifejlett fákat is telepíteni, működik a dolog, de nem ingyenes. És a harmadik dolog, amit pedig szintén nem fogunk tudni elérni, és azt nem is tudjuk modok nélkül meg se húzni, az pedig az olaj. Pedig az nagyon jó lenne, mert gyakorlatilag az olajimport az, ami a legtöbbet elviszi ebből, nem is beszélve arról, hogy szenet is kell importálni, majd ezeket fokozatosan, ahogy az újabb és újabb területeket sikerül sajátítani, meg fogom építeni. Most azonban nézzük, hogyan fejlődik tovább a város. A másik dolog, amivel sürgetni lehet a szintlépést, ebből következően az, hogy kicsit kevésbé legyen égető probléma a pénz apadása, az a signature buildingek építése. A Mediterranean Heritage 4 darab ilyen signature buildinget tartalmaz, ezek közül, amit most megépítettem, ez a Vesuvius Palace, vagyis a Vesuv palota. Itt gyakorlatilag egy utalást láthatunk a Nápoly közelében fekvő Vesuvra, és ez egy többszintes palotaszerű lakóház, amit most megépítettem. A Vesuv palota nem egy egyszerű lakóépület, ez akár a mediterrán városunk égköve is lehet, stílusában egy klasszikus dél-olasz városi palotát idéz, olyan, mintha csak Nápoly történelmi negyedeiből emelték volna át a játékba. Hasonlóan a többi Mediterranean Heritage épülethez ezt is a rusztikus homlokzat, kovácsolt vas erkélyek, terrakottás tető jellemzi, mindez egy monumentális bejárattal megfejelve. Ezek mind-mind azt sugallják, hogy ez nem egy átlagos lakóépület, maga a neve is beszédes, Vesuvius Palace, utalás a Vesuvra és azon keresztül az egész dél-olasz kultúrára, vagyis egy olyan világra, ahol a hagyomány még jelen van, de már a modern város szövetébe ágyazódik. Így néz ki
tehát a mi Vezúv palotánk. Itt érdemes leválasztani a főútról a házakat, mert hogyha a főút közelében laknak az emberek, akkor könnyebben számolhatunk zajártalmakkal, valamit nem is néz ki annyira jól, hogyha közvetlenül a főút mellett találhatóak a rezidentálok. Ezt viszonylag kevés városban szokták megcsinálni, hogy egy többsávos főút mellé rezidentálokat építenek, tehát érdemes ezeket lehatárolni, ilyen kisebb szervízúttakkal. Ezekre a közök tökéletesen alkalmasak is, és ide egyébként most már a francia low-wealth rezidentálokat terveztem. Ezekről a sárga színű épületekről szerintem meg nem mondaná senki, hogy az alacsonyabb jövedelműeknek készültek. Kicsit csalódott vagyok, hogy ennyi telet kaptunk itt Vinkovcsiban is, de hát ez az, amit a játékban nem lehet átállítani. Nyilván ez a város majd szebben fog kinézni, amikor újra kitavaszodik. Ez csak a térkép választásánál lehet beállítani. Egyébként már ezt nem tudjuk szabályozni, hogy mennyi lesz a telek, illetve a nyarak aránya. Ami viszont biztosan kelleni fog, még egy csirkefarm, ezt ide le is tudjuk pakolni, egyelőre a külvárosba építkeznék, aztán hogyha elérjük a következő szintet, illetve hogyha sikerül ez a hadművelet, hogy végre pozitívban lesz a költségvetésünk, akkor már majd lehet tovább terjeszkedni, illetve ide az erőmű mellé is jöhet egy nagyobb farmterület. Ez most már bizonyosan elég lesz ahhoz, hogy ne legyen veszteséges az ipari termelés, ezáltal a költségvetésnek ezen része. A pénzünk viszont rohamosan fogy, vészesen közelítünk a lélektani 100 000-es határhoz, ami alatt már azt mondhatjuk, hogy nagy bajban van a város, úgyhogy most előre menekülésképpen arra gondoltam, hogy minél előbb érjük el a 7. szintet, hiszen ha a 7. szintet elérjük, akkor 150 000 pénzt fogunk pluszba kapni, és akkor az még el fogja tudni odázni a problémákat egy ideig. Ennek érdekében pedig egy egész kocsmanegyedet hoztam itt létre UK épületekből, valamint körülötte is beépítem kelet-európai stílusú low density kammersálokkal, illetve jöhetnek természetesen az irodák is, itt a főút mellett teljesen jók lesznek, ezek egy tömbben, és közben lázasan figyelem, hogy hogyan alakul a költségvetési hiány. Legalább a lakosság szám az, ami szépen jön fölfele, mindjárt 8000-en vagyunk, és akkor itt a már bemutatott lehatárolós technikával ez sem mindig jön össze, ügyeskedni kell vele,
még egy zónát ki tudunk alakítani, mehetnek bőven a kámmersálok, illetve most már szerintem mehetnek a mixed épületek is, ebből is a francia típusú, ahol pedig nem tudom rendesen kitölteni, oda mehetnek a sorházak. Még ide kéne betolni egy parkot, szerencsére ez pont el fog itt férni, és akkor ez a zóna is rendben van. És ebben a pillanatban sikerült átfordítani a költségvetést, most már pozitívban van a költségvetés, ez az irodák építésének köszönhető, mert az irodák azok, amik ezt boostolták, hogy minél több pénzünk legyen. Az is igaz, hogy irodákat sem lehet a végtelenségig építeni, ez az a város, amely hiába 6. szintű, mindjárt elérjük a 7. szintet, de még középiskolával sem rendelkezik, tehát erre mindenképpen gondolni kell majd a továbbiakban, hogy ezt meg tudjuk építeni. Közben még itt alakítom ki ezeket a tereket. Igazából ez egy olyan rész volt, ahol nem volt kedvem beszélni, hanem csak utólag hangalámondással csináltam meg. Sok esetben ezt azért szoktam, hogy minél jobban tudjak koncentrálni az építkezés részére, és egészen csillas állapotba kerültem egyébként ennek a résznek a végére, meg már közben is, mert hogy sikerült így megvalósítani olyan dolgokat, olyan szép tereket sikerült kialakítani, amiket az eddigiekben nem, és olyan propokat is használtam föl, például a napernyőket, amiket az eddigiekben nem. Izgatottan várom egyébként, hogy a június 11-i frissítéssel vajon kapunk-e újabb propokat, és ez természetesen a soron következő Cities Skylines 2 tartalomban, amely a nyári szünet előtti utolsó Cities Skylines 2 tartalom lesz. Be is fogom mutatni ezeket az új frissítéseket, úgyhogy már csak ezért is megéri feliratkozni a csatornára. A haditerv az, hogy mind a 3 folyamatban levő, illetve építés alatt álló város meg fogja mutatni magát ebben a részben, tehát a brit stílusú King's Cross, az amerikai stílusú Cocktail City, és természetesen a mediterrán stílusban épült Sunny Day is szerepet fog kapni az utolsó nyári szünet előtti tartalomban, az pedig, hogy a nyári szünetben pontosan mi várható, majd egy külön videóban fogom elmondani, közvetlenül a nyári szünet előtt. A nyári szünet egyébként június 23-án fog kezdődni az Andrew City Live csatornáján, és a tervek szerint augusztus 23-ig fog tartani. Ez persze nem olyan nyári szünet lesz, hogy egyáltalán nem fogtok tartalmakat kapni, csak más jellegű tartalmak fognak jönni, mint eddig, de természetesen ugyanúgy a gazdasági, stratégiai, illetve városépítő játékokkal kapcsolatos, tehát nem fogok arról beszélni, hogy például hogyan kell készíteni vizes piskótát, mondjuk vizes piskótát még életemben nem is csináltam, úgyhogy ez nem is lenne igazán releváns. Ide viszont pont be tudtam nyomni ezt az egy kis gyalogutat. Ez mindig öröm és boldogság, amikor nem barmolja szét a zónát emiatt, hanem normálisan meg lehet ezt csinálni. És akkor most már tényleg csak nagyon kevés hiányzik ahhoz, hogy a 7. szintet elérjük, amellyel pedig már nagy városnak fogunk számítani. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő héten találkozunk az újabb Cities Skylines 2 tartalomban, de addig is figyeljétek az Andrew City Live csatornáját újabb izgalmas tartalmakért. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!